Sokak szerint időkérdése volt, hogy mikor történik tragédia a Dunán. A folyó fővárosi szakaszán ugyanis elképesztő forgalom van már egy ideje. Városnézőhajók és kabinos szállodahajók kerülgetik egymást az uszályok és a hidak között, és versengenek a jobb kikötőhelyekért. Bencsik Attila, a Magyar Belvízi Fuvarozók Szövetségének elnöke szerint esténként 50-70 hajó is végighalad az érintett szakaszon. Egyre gyakoribbá vált, hogy ezek a kabinos szállodahajók nem csak megérkeznek, kikötnek, és úgymond a várost pedig átengedik az utasoknak, hanem ezek a hajók végeznek sétajáratokat. Ami önmagában, ha mindenki betartja a szabályokat, akkor nem jelent baleset veszélyt, de akkor, hogyha esténként 20-30 ilyen kabinos hajó sétajáratot intéz, akkor a forgalmat jelentős mértékben megnöveli, és így gyakorlatilag a baleset kockázata is nagyobb, ez tény. A hajókirándulásokra jegyet árusítók szerint a hajózási kedv nem csökkent a turisták körében. Én úgy látom, de ez csak az én tapasztalatom, hogy a turistákat nem rettentették el a történtek. Azoknak pedig, akik félnek, azt tudom mondani, hogy egy ilyen helyzetben, egy ilyen tragédia után annyi extra biztonsági intézkedés történt, hogy nincs mitől tartani, mondta egyikük. Óta a külföldiek által budapesti hotelekben töltött éjszakák száma évi 4,9 millióról 2018-ban 8,1 millióra nőtt a KSH adatai szerint. Kraft Péter korábbi helyettes államtitkár, a Turisztikai Tanácsadók Szövetségének alelnöke arról beszélt, az elmúlt fél évben kezdtek el igazán aggódni az elturistásodás jelensége miatt. A kérdés, hogy valóban túl sok turista érkezik-e a fővárosba. Ahogy mondja, ő az Andrássy úton, akik szemben az Operával, és ha lemegy inni egy kávét, azt kell mondja, csak turisták vannak körülötte, aminek személy szerint örül, de lehet, hogy el kéne gondolkodni azon, hogy ez a szám már nem az, amit akartak. But probably the quality, meaning less tourists, but tourists that fit. A hableány tragédiája óta a hatóságok lerövidítették a hajókirándulások időtartamát, hogy minél kevésbé zavarják a Margit hídnál szünet nélkül zajló kutatási munkálatokat.